Testvérek. Egy erdő mélyén élt két testvér. Senki másuk nem volt egymáson kívül az egész világon, és semmi másuk, csak az anyjuk gyönyörű aranylánca. A házikó, amiben éltek, egy boszorkányé volt. Te már vagy 1000 éve csinálod. Ma nem kapsz ebédet. Jaj, néni! Ő még olyan kicsi. Fáj mindene, és fáradt. Akkor az evés is fájna neki. Elég volt. Nem hagyom, hogy ennyit szenvedj. Ma este kiszökünk az erdőbe. Sokkal jobb lesz, mintha itt maradnánk. Így aznap este a lány és a kisöccse az erdőbe menekült. Másnap reggel a boszorkány meghökkent, amikor látta, hogy a gyerekek eltűntek. Ezért belenézett a kristálygömbjébe. Hogy mertétek? Mi? Ez a terület az én varázserdőm. Elrendelem, hogyha isztok a folyók vizéből, akkor változzatok át állatokká. Olyan szomjas vagyok. Nézd! Ott fent van egy forrás. Ott ihatsz, amennyit csak szeretnél. Akárki is iszik belőlem, változzék át oroszlánná, menten. Várj! Hallottad ezt? Oroszlánná változol, ha iszol ebből a vízből. De olyan szomjas vagyok. Nem sokára találunk egy másik forrást. Így is lett. De akárki is iszik belőlem, változzék farkassá, menten. Így a gyerekek tovább mentek, nagyon kimerültek. Szép, érett bogyókat találtak egy bokron, és teleették magukat. Majd lefeküdtek egy fa árnyékába. De szegény fiú még mindig nagyon szomjas volt. Így, amikor a nővére elaludt, akárki is iszik belőlem, változzék szarvassá, mente. Ne! Jaj, szegény kisöcsém! Ne félj, itt vagyok, és mindig vigyázni fogok rád. És tessék, ezt ráteszem a nyakadra. Így mindig felismerlek majd az erdő többi őze között. A testvérek nem sokára elhagyták a varázserdőt, és odaértek egy elhagyatott kunyhóhoz. Nézd, ez biztos egy erdészé volt. Itt maradhatnánk. És látod, milyen sok fű és gyümölcs van erre. És ez a víz iható. Itt fogunk lakni. Így a testvérek itt éltek éveken keresztül. Az erdei kunyhó lett az otthonuk. Egy nap a tartomány királya az erdőben táborozott le a barátaival. A fiú meglátta őket. Figyelj, az uralkodó itt táborozik az erdőben. Látnod kellene. Van itt egy király, aki pompásan fest a selyem és bársony ruhájában a fényes ékszereivel. Láttam, aranyból készült kosárkákat, és a lovak nyerge drága kövekkel volt díszítve. Gyere, nézd meg! Nos, elég sok dolgom van. De te menj csak, de kérlek, légy óvatos. Ha egy picit is veszélyesnek látszik, szaladj vissza. Jól van! Így a fiú odaszögdelt a király táborához. A király éppen pompás ételeket fogyasztott, amikor hirtelen... Mi ez? Mi? Egy szarvas ilyen szép nyaklánccal? Nézzétek, milyen gyönyörű! Gyerünk, nézzük meg, honnan jött! Végül a szarvas elért a kunyhóhoz. Azt hitte, hogy a király lemaradt, de tévedett. Nővérkém, nyisd ki, visszajöttem! Jaj, milyen jó is volt! Mi? Egy beszélő szarvas és egy ember? Úgy tűnik, szegények valami gonosz boszorka vagy varázsló miatt jártak így. Gyerünk! Igen? Jó napot, hölgyem! Én vagyok a tartomány királya. Bejöhetek?
Nos, rendben. Hallottam, hogy az öccse szólította. Beszélő szarvas. Nos, ez szerint valamilyen gonosz varázslat áldozatai lettek. Mondjon el mindent. Így a testvérek elmesélték, mi mindenen mentek keresztül. A menekülést, az elvarázsolt folyót és a kunyhót. Azóta pedig itt élünk boldogan, csak mi ketten. És mióta? Csak csodálni tudom a hölgyet, aki teljesen egyedül él az erdőben, és valójában csak arról szól az élete, hogy megvédje a kisöccsét éveken át. A királyi udvaromban nagy szükség van az ilyen bátor és erős emberekre. Így a király a testvéreket magával vitte a palotába. A lányról bebizonyosodott, hogy nagyon bölcs, és az udvarban mindenki csodálta. Közben a királlyal egymásba szerettek és összeházasodtak. Nem sokára fiúk született. Ez alatt a boszorkány úgy döntött, megnézi, mi lett a két gyerekkel, akit évekkel ezelőtt elvarázsolt. Mi? A végén királynő lett belőle? Jaj, ez a két kis haszontalan testvér sikeresen életben maradt ennyi év során. Ezt helyre kell hoznom. Drágám, holnap jövök csak haza. Addig nagyon vigyázz magadra és a kisfiunkra. Jó utat! Aznap este a királynő már a szobájában aludt, amikor a boszorkány ott termett, és... Nem tartozol ide a boldogságos világba. A szép napoknak vége. Marsz vissza a kis házba. Jaj, a nővérkém! Segítség! Segítség! Te ide tartozol! Miért? Mégis miért tette ezt? Hagyjon már minket! Titeket! Nem is kellett volna túlélnetek! Most, hogy eltűntél, a nyomorult öcséd, a férjed, a fiad, és a királyságot tel is tele lesz majd bánaddal. Megpróbálkozhat mindennel, de a szeretetem megvédi majd őket! Soha nem hallottam még nevetségesebb dolgot. Rendben, ha a remek férjed megtalál, azt mondja, hogy szeret, és úgy is gondolja, akkor szabadon engedlek téged. A király másnap visszatért, és megrázta a hír, hogy egy boszorkány elrabolta a királynőt. És merre lakik? Hol találhatunk rá? Sajnálom, de nem tudom. Felség! A dada szeretné látni. Tegnap este valami nagyon furcsa dolog történt. Ó, kincsem! Nem tudom, mennyi idő múlva láthatlak újra, de szeretlek. És ne feledd, hogy mindig vigyázni fogok rád. Légy boldog, gyermek! És a királynő nagyon sápat volt, felség. Mintha nem is élő lenne, hanem egy szellem. Olyan gyenge volt és fáradt, de örült, hogy láthatta a babáját. Ma este én is ott várom majd. Így a király ott várta, és amikor eljött az éjfél... Ó, kicsikém, lehet, hogy most utoljára látlak téged, de szeretlek, és ne feledd. Mindig vigyázni fogok rád. Légy boldog, gyermek, hogy büszke legyen a bácsikád és az apád. Drágám! Ó, reméltem, hogy találkozunk. Maradj, ne menj el! Nekem mennem kell. Ez nem a testem, hanem a szeretetem, amely kettőtök után vágyakozik. Ha még egy kicsit tovább szeretnék élni, hogy te eljöhess értem, akkor most mennem kell. Merre vagy? A varázserdőben találsz, a boszorkány hegyén. Ne feledd, hogy a szeretet a lényeg! A király elvezette a katonáit a boszorkány hegyéhez. Várjon, felség, ez a hely túl veszélyes! Ne feledd,
hogy a szeretet a lényeg. Mindenki maradjon itt. Én nem állok meg, amíg el nem jutok a feleségemhez. De felség? Ez parancs. Itt maradni. A király feleségére gondolt, és a királynő szeretete megvédte minden varázslat ellen. A királynőt pedig a király szeretete védte meg, amikor a boszorkány bántani akarta. Végül a király elérte szeretett királynőjét. Drágám! Ó, elértél! Már túl késő, király! Már nem maradt benne semmi erő! A szeretet majd megvéd minket. Szeretlek! És szeretni foglak jóban és rosszban, egész életemen át. Én is szeretlek. Szeretem a királyságot, az öcsémet és a fiunkat. Vigyázz rájuk! A király és a királynő között megjelenő igaz szeretet, ami kiterjedt az egész királyságra, megtörte a boszorkány varázsigéit, és örökre elvesztette a hatalmát.